Meg akarsz tanulni gitározni, mi? Ha szörnyen gitározol, itt van egy teljesen kezdő kis orientációs videó, ami segíteni fog elkezdeni a frissen vett gitároddal a kapcsolatodat. De ez egyáltalán nem olyan kapcsolat lesz, mint a népszerű lánnyal az iskolában. Mert minél többet rakod a kezedet erre a gitárra, annál jobb lesz az a kapcsolat. Nem úgy, mint piroskával, oh yeah! Aki kihívja a rendőröket, és utána kapsz egy igazgatóit. Tehát nézzük, hogy mik is a gitárnak a részei. Ez a test, ez a nyak, és ez pedig a fej. Ez mindenfajta gitárra érvényes, meg kb. Bármelyik húros hangszerre is. De, hogyha nem tudod a húrok neveit, akkor bajban leszel. A barátaid soha nem fognak meghívni jammelni, és utána nem kell antidepresszánst szedned a trauma miatt. Tehát a legvastagabb, meg a legvékonyabb az az E. Csak a legvastagabb az az E6, a vékonyabb meg az E1. Ami közötte van jobb esetben még 4 húr, tehát sorrendben E6, A5, D4, G3, P2, vagy H2 magyarul, és E1. Hangolás! Hogyha nincs behangolva a hangszered minden játszás előtt, akkor mindegy, hogy úgy játszol, mint Jimi Hendrix, akkor sem fognak a lányok nedves bugyival szaladgálni utánad, maximum egy dühös szolfés tanár. Ha meg izmos, sármos és szerény pasikat akarsz vonzani, mint én, akkor pedig esetleg a macskát fogod rohanni, mert azt hiszi, hogy párzási hívójelet adsz ki. Tehát mit tudunk csinálni? Lehet akkor venni egy hangolót, amit csak rácsiptetsz így a gitár nyakára, és akkor meg fogja mondani, hogy mikor, melyik hangot játszod. És ehhez képest be lehet hangolni a gitárodat. Ha ez nincs, akkor hangold a gitárodat az én gitáromhoz most, ami most már be van hangolva. Tehát az az E6-os húr, A, D, G, A vagy B, és E1. Szuper, hogyha már be van hangolva a gitárod, akkor tanuljuk meg a nevét az összes hangnak a gitáron. Ha nem tudod a hangok nevét legalább csak az alján, akkor a szüleid nagyon csalódottak lesznek benned. Tehát igazából a zenei hangok csak az ABC, A-tól G-ig, ABCD, FG, ABCD, FG. De a gitáron az összes hangot van, nem csak ez a 7, hanem a 11, az összes 11. Tehát hozzuk bele a félhangokat is, tehát a félhangokat igazából csak úgy mondjuk, hogy hozzáadunk egy iszt ezekhez a másik hangokhoz, kivétel H-nak és az E-nek, így már minden hangot meg fogunk találni a gitárnyakon, ha elkezdjük számolni a húrtól, amilyen húr, onnan kezdjük a számlálást. De figyelj, most ezt tényleg onnan kell elmagyaráznom, hogy honnan kezdődik a húr? Igen, bassz meg, mert az ember. Jól van, ezt majd kivágjuk a videóból, oké? Tehát nézzük akkor az E-húrtól. E, F, Fis, G, Gis, A, B, H, és így tovább. Azt még érdemes tudni, hogy ugye a 12. bund az ugyanaz, mint az üres húr, csak úgy egy oktával feljebb, tehát innen már egyáltalán nem kell semmi újat megtanulnod, ugyanaz, mint itt alul. Na tehát remélem ez segít elkezdeni gitározni, hogy ne nézzenek rögtön totál losernek téged. Ha szörnyen gitározol, akkor nyomj egy like gombot ezen a videón, írd a kommentekbe, hogy miről adjak leckét legközelebb. D, D, ez nem működik valami, máshova kéne csiptetni. D, D,